életről szól ez a dal, ez az életről szól ez a dal. Mikor 6 év után a börtönből kijöttél, nem az várt kint, amiben felnőttél. Anyád már nem olyan boldog, mint rég, hiszen évekig nem látta szép gyermekét. Szegény az utca, szegény most minden, sok családnál a kenyér sincsen. Várják a postást, hogy jöjjön a segély, az asztalon végre legyen egy kis kenyér. Mikor a tehetetlenség nagyon fáj, nem tudod, hogy mit csinálj. Jönnek a haverok, oltogatnak téged, velük mész, hogy legyen egy kis pénzed, mert a családnak enni kell. Nincs mese, menni kell, meló nincs, te hol lenne, se kapnál. Barnál vagy az átlagnál, az átlagnál. Arra figyelj, testvér, hogy ne vigyenek el, s a hibáidat ne kövesd el még egyszer. Ha nem figyelsz a fiatal életed, rácsok közt élheted. Én odafigyelek, hogy el ne vigyenek. Mikor a játékgép előtt ülsz és vársz, a fekete 8-ason úszik a ház. Repülnek az aranyak, mennek az évek, észre sem vetted, de elhagytak téged. A gyerekedet más ember neveli fel, te meg csak nézed, hogy veszíted el. A családod, amire oly büszke voltál, nem vagy a fiadnak apja. Hol voltál, amikor mást hívott a te fiad apjának? Hol voltál, hol jártál, amikor kellettél volna a család?